Aki a gyomrát szereti, könnyű étkekkel túl nem kíméli. Ami csak magyar szájnak ingere, tányéron teremít ízibe. Szaftos pörkölt, ikrás hallé, fűszerből itt sosem elég, és ami az ízek ura, Körös mentén csak is birka. Étlapoknak főfogása, pacalpörkölt régi módra. A halász csárdától a vadkürtön és az aranyszarvason át egészen a régi módiig igazi tradicionális paraszti és pásztorétkekkel találkozhat, ahogy az alföldiek szeretik. Kívánjon vadat vagy halat, vendégszeretetből itt éhesen nem marad.